Bazd meg! Ezek valami leszüretőnének egy szőlőbe beszélni. Nézd meg, mint ott zabálán néha, nézd be. De mi van ott? Hát, Ott is végjönnek, nézd meg. Igen. Azt a kurva is. Jézusom, bazd meg. Hát, most fényképe, arra fényképez. Hó, passz meg! Hát én ilyet nem láttam még, bazd. Azt akarsz egy kép. Invázió. Még mondja valaki, bazd meg, hogy ezek a filmek, bazd meg, nem lesznek valósak. Mi, bazd meg? Jó. Hát, bazd meg, Ennyi? Hát ez, nézd a! ez 2 millió Még darabra ott jönnek, van. bazd. Hogy jönnek-e, bazd meg? De mik ezek? Oda nél a Seregély? templom fölött, oda nél a Seregély. templom fölött. Nem fecskelt? Nem, seregélyek. Azt a szűzmet. Oda nézd, mint a izék. Ó, most a... Azt a valami istenita. Ez meg, hát én ilyet nem láttam még. Láttam már seregély rajzolt, de ilyet még nem. Ennyi? Ennyit még nem, bazd. Hú,